Sziasztok! Először is egy személyes információt szeretnék közzétenni, utána pedig Ursula von der Leyennek a képletét szeretném értelmezni és elemezni, hiszen az előző videó alatt azt kértétek, hogy ezt tegyem meg. Nincs sok időm, hiszen sok mindenben benne vagyok, és ezeket a személyes információkat fogom most egyébként közzétenni. Hogy miért mondom azt, hogy az asztrológusok jelenleg nem tudják megállapítani, hogy egy tranzit vagy egy bármilyen szögállás, aktuális szögállás alapján mi fog történni. Saját személyes tapasztalat, empirikus tapasztalat, már 20 éve figyelem a saját képletemet, és a saját empirikus megtapasztalásaimat rögzítem. Miért állítom azt, hogy attól függetlenül, mert van egy állás, ugye a te képletedben, és követed is ezeknek az időintervallumoknak a folyamatait, az még nem jelenti azt, hogy létre is fog jönni az a folyamat, amit te szeretnél. Mi történt az én esetemben? Körülbelül 2 héttel ezelőtt magára az aszcendensemre pontosodott be a felszálló holdcsomópont, és ennek volt még egy aktuális állása is, hiszen nekem a Lilith, a True Lilith érték rajta van az aszcendensemen is, azaz konkrétan egy igen pontos és fontos együttállás érkezett meg, amikor is az érzelmi tengely és a felszálló holdcsomópont találkozott, ráadásul az aszcendensen a fizikai megvalósuláson. Na most minek kellett volna történnie? Na most több probléma is van. Először is a tudományos körök nem léteznek az asztrológiai tudományok területén, hiszen nincs is olyan, hogy asztrológiai tudomány. Így konkrétan maga minden az, amit tettem, hogy empirikusan bizonyíthatóvá tettem a True Lilith értékét, az emocionál axiszt, illetve hogy bevezettem a True Éva értékét, ez nem hozott semmiféle pozitív megnyilvánulást, illetve az érzelmi folyamatokban, az érzelmi vágytörekvésekben nem történtek meg, ugye az együtt való kapcsolódási lehetőségek, illetve a közös energiaforrások. Miért nem? Azért, mert a környezet erre nincsen felkészülve. Tehát hiába teszem én meg ezeket a folyamatokat, mivel a környezet nem tud kapcsolódni hozzá, ezért a folyamat nem tud létrejönni. És ezért szoktam kihangsúlyozni azt, hogy hiába valaki origóhoz közeli érzelmi állapotot alakít ki, és az érzelmi folyamataiban megfelelően követi ezeket a folyamatokat, amennyiben a környezet nem alkalmas a befogadásra, hiába ott van az ideje, hiába ott van a kapcsolódási lehetőség, nem fog létrejönni. Hogy miért nem? Mert egyszerűen a környezetnek is szüksége van rá. Úgyhogy ha sokan Toroczkai Lászlót szeretnétek miniszterelnöknek, akkor addig az nem fog megvalósulni, amíg valóban a környezet meg nem választja. Nem a sors fogja létrehozni, és hogyha neki 2030-ban van egy lehetősége arra, mint ahogyan nekem is most idén, hogy a felszálló holdcsomópont és az emocionál axis lehetővé tenni azt, hogy a környezethez tudna megfelelően kapcsolódni önazonosan, ez még nem jelenti azt 100%-osan, hogy meg is fog történni addig a pontig, amíg a környezet nem fogadja be ezt az állapotot. Jó, de természetesen nem csak ez történt velem, nemzetközi publikálás a továbbiakban is zajlódik. Ugye pont ebben az időszakban a nemzetközi védjegy elismerés is megtörtént, tehát a publikációs folyamatok abszolút visszaigazolódtak, és a maga a publikáció megléte rögzítve lett, tehát ugyanannak ellenére, hogy tudományos körök nem bizonyították be, vagy nem fogadták el a validálást, már a publikációnak a megerősítése megtörtént, annak ellenére is, hogy nincsen asztrológusi szakmai kör. Maga a publikáció a következőket vállalta. A projekt célja egy olyan empirikus kutatási keretrendszer kialakítása, amelyben a True Lilith és a True Éva pontok csillagászati alapú meghatározása és pszichodinamikai revelanciája vizsgálható. A nemzetközi asztrológiai gyakorlatban a Lilith pont értelmezése többnyire a Min Lilithre, az oszcilláló apogeumra vagy a szimbolikus modellekre épül, amelyek azonban nem támaszkodnak exakt matematikai alapokra. A kutatás ezt a hiányt pótolja azzal, hogy a geocentrikus föld-hold rendszer F1-F2 fókuszpontjait használja.
NASA ephemerisekre és a Kepler-Newton törvényekre támaszkodva. A módszertan célja nem az analógiák újracsomagolása, hanem egy olyan mérési logika kialakítása, amelyben a csillagászati fókuszpontok és az emberi pszichodinamikai mintázatok kapcsolata empirikusan vizsgálható. A kutatás hipotézise szerint a True Lilith önmagában nem értelmezhető pszichológiai konstrukció, viszont az Emotional Axis, a True Lilith F2 és True Eva F1 együttese stabil, reprodukálható mintázatokat mutat a személyiség mélyebb rétegeiben. A projekt magyarországi populációs mintákon, kérdőíves és viselkedéses adatokon teszteli ezt az összefüggést. A társadalmi hasznosság a pszichológiai prevenció területén jelenik meg. A kutatás célja olyan mérőeszközök és profilalkotási módszerek fejlesztése, amelyek támogatják a mentális egészség korai kockázatainak felismerését és kiegészítik, nem helyettesítik a hagyományos pszichológiai eszköztárat. A projekt így hidat képez a csillagászati alapú modellezés és a pszichodinamikai gyakorlat között, miközben korrigálja a Mean Lilith, Black Moon Lilith, Dark Moon Lilith és a Lilith aszteroid köré épült korábbi, nem exakt megközelítéseket. Tehát ez volt maga a célja, amit én kijelöltem önmagamnak, és ezért kezdtem ugye a kutatást 5 évvel ezelőtt, illetve már előbbre is nyúltak ugye a megfigyelési projektek, de nagyjából maga a projekt mostanra, illetve ugye előző év nyárra, illetve térre forrotta ki magát, és indult el maga a populációs méréseknek, illetve a bizonyítási, validálási folyamatoknak az eljárása, amelynek a célja az volt, hogy valóban empirikusan visszaigazolható folyamatokat tudjunk, illetve lássunk az asztrológiai rendszerben. Ez a rendszer nem alkalmas arra, amire most jelenleg az asztrológusok használják, nem arra szolgál, mint az előző példámban mutattam, hogy egy bizonyos aktuális állásban be tudjuk határolni, hogy egy személy mit fog tenni, hiszen a személynek az R-mátrix dinamikus személyiség modelljében meghatározott módon ugye a viselkedési mintája változhat a környezettől függően is, hiszen az ember képes a belső motivációs, illetve a belső érzelmi folyamatainak köszönhetően a környezetét változtatni. Így, hogyha a környezeti hatásokat fixálja az ember, attól az még nem jelenti azt, hogy ez be is fog következni. Jó tehát, hogy pontosan erre hivatkozva, illetve átlátva ezeket a folyamatokat, állítom azt, hogy a most jelenleg asztrológusok, amire használják az asztrológia rendszerét, és teljesen mindegy, hogy védikus, vagy tropikál, nyugati asztrológia, vagy teljesen más rendszert használnak, maga az előre képezési folyamat, amit tesznek, nem veszik egyszerűen figyelembe azt, hogy a környezeti hatások ugyanúgy befolyásolhatóak, mint a belső érzelmi folyamatok. Hiába adott egy környezeti hatás, hiába adott egy feszült helyzet, a belső érzelmi folyamatok elnyelésével, vagy a belső folyamatok érzelmi folyamatainak változtatásával a környezet változni fog. Jó, tehát, hogy én ezért nem teszek ilyen kijelentéseket, hogy amikor nem tudom én kinek az MC-jére pontosodik be egy Szaturnusz, vagy én nem tudom, hogy mi ilyen információk hagyták el most jelenleg az asztrológusoknak a száját. Ugye én is látom azért ugye a tranzit hatásokat, az aktuális dinamikai folyamatokat. Hiába látunk például, most ha ránézek a Szaturnuszra, egy Szaturnusz-Plutó szextilt, ez még nem jelenti azt, hogy bárkit befolyásolna ez a hatás akkora mértékben, hogy a belső érzelmi folyamataiban rá legyen kényszerítve, hogy azt az állapotot megélje, ami ebben a környezeti hatásban rákényszerül. Ugyanez a helyzet például az Uránusz esetében, amikor ugye látunk egy Neptunusz szextil állást, illetve egy Uránusz-Plutó trigon állást. Tehát nem mondható az ki, hogy egy környezeti hatás tekintetében, amelyben az ember képes a belső érzelmi folyamatait változtatni, annak a hatásnak létre kell jönnie, hiszen hogyha a személy másfajta viselkedési mintával működik, illetve az érzelmi szükségletét tekintve az érzelmi szükséglete állapotában, illetve az érzelmi vágytörekvései tekintetében az a folyamat neki nem felel meg, egyértelműen nem fogja létrehozni azokat az állapotokat, amelyben a többi emberrel együtt akar működni, és létre akarja hozni ezt az állapotot. Jó, ezért
tettem meg ezeket a pontosításokat, és ezért nem látsz nálam ilyen kijelentéseket, hogyha Orbán Viktor képletében az MC-re rááll ugye a Szaturnusz, vagy például Toroczkai László esetében, hogyha látunk egy aszcendensre érkező bármilyen hatás, az még nem jelenti azt, hogy létre is fog jönni, ugyanis szoros kapcsolat van az én és a környezet között, és hogyha az én alkalmas arra, hogy létrehozza azt az állapotot, és képes is lenne ugye a környezettel kapcsolódni abban az állapotban, abban az önkiteljesedésben, ez nem garantálja azt, hogy a folyamat létre is fog jönni, hiszen hogyha a környezet nem tudja befogadni azt az energiát, nem tudja létrehozni ezeket az állapotokat, hogyha a környezet azokkal az érzelmi folyamatokkal nem tud önazonosságot, illetve vetítési folyamatokat kialakítani, akkor nem fog létrejönni az állapot. Jó, Magyar Péter képletének esetében ugye szintén láttunk azt, hogy a True Lilith érték, a aktuálisa jelenleg ugye a nyilas ikrek analógiában helyezkedett el, ezért tudott olyan könnyedebben ugye ezekbe a folyamatokba belelépni, és az emberek, akik tudattalanul, és itt fontos azt meglátni, hogy ezek az érzelmi folyamatok tudattalanul működnek, akkor ezért tudtak ehhez a nyilas analógiához könnyebben kapcsolódni, és a kutatások, empirikus mérések pont erre irányulnak, hogy amikor a True Lilith, True Éva tekintetében, ugye a tranzit hatások tekintetében az emberek populációs szinten ugye megmagyarázhatatlan folyamatokat tesznek, miért tudott Magyar Péterhez ilyen sok ember kapcsolódni, és miért kapcsolódtak hozzá, nem pedig Toroczkai Lászlóhoz. Azért, mert a nyilas analógia, a True Lilith értéke a nyilas analógiában helyezkedett el. Toroczkai egyáltalán nem nyilas analógiákat közvetít, viszont Magyar Péter nyilas analógiákat közvetít. Ennyi a magyarázata, amire rá lehet látni, azonban mivel ezek empirikusan még nem bizonyítottak, ezért tartanak most jelenleg ott a folyamatok, hogy empirikusan mérni kell, ezért készítettem azt a www.nőilélektitkai.hu weboldalon látható szoftvert, amelyben valaki ugye kérdést tehet fel, és a kérdés alapján, a projektív kivezetései alapján ugye mérhetővé válik az, hogy ezzel a ciklus folyamattal, azaz a tranzit True Lilith értékkel, illetve a tranzit True Éva értékkel valóban harmóniában van, és valóban populációs szinten megfigyelhető az, hogy az emberek azért kapcsolódnak egy közösségi, egy önazonossági, vetítési folyamathoz, mert az aktuális érzelmi állapotok mindenkit érintenek, tudattalanul, még hogyha nincs is ennek tudatában. És ezt akartam empirikusan bizonyítani, megkaptam hozzá minden lehetőséget, azonban mivel tudományosan nincs olyan, hogy asztrológiai közösség, ezért tartok ott, ahol. Azonban nem csak ez történt velem, hanem természetesen a továbbtanulásom tekintetében más irányba is elindultam, hiszen pontosan tudtam azt, hogy az asztrológia, mint szakma nem létezik, így ugye azokat a folyamatokat nem fogom tudni elérni, amelyre nekem valóban szükségem lenne, így a Semmelweis Egyetemre adtam be az MSc továbbképzésemet. Teljesen más természettudományi területen próbálok ugye érvényesülni, ahol szintén ugye kompetenciám van. Látható, hogy a test és a lélek szorosan összekapcsolt, ezért egyértelmű, hogy a testtel összefüggő tudományos folyamatokban szeretném tovább képezni magamat. Ugye hiába kaptam meg a kredit elismerésemnek a 100%-át, ez még nem jelenti azt, hogy tovább is fogok tudni tanulni. A felszálló holcsomópont és a True Lilith értéke, ez bizony attól is függ, hogy a környezethez mennyire tud kapcsolódni az ember, és az én esetemben ugye látható az, hogy empirikusan mérhetően ugye vannak folyamatok, amelyek elindultak, valóban érvényesíteni tudtam az önazonosságomat. Asztrológia tekintetében egy empirikusan mérhető rendszert állítottam fel. Igen, ez igaz. A másik oldalon valóban tudományosan tudok kapcsolódni egy másik tudományterülethez, ahol jelenleg tovább tudom képezni magamat, és a True Lilith értéknek, a tranzit True Lilith értéknek megfelelően ugye tudományosan fejleszteni tudom önmagamat? Igen, ez igaz. Azonban még mindig nem adta meg számomra ez a két pont azt a visszacsatolási élményt, amelyben az érzelmi szükségletem valóban
megkapja azokat az értékeket, amelyben az elismerés megérkezik. Jó tehát, hogy hiába teszi meg az embert, mint mondtam, ha a környezet nem befogadó, és a környezet nem tudja, hogyan kell kapcsolódni ezekhez az állapotokhoz, az nem jelenti azt, hogy az meg is fog történni, és ezt kellene helyre rakni az asztrológusoknak, hogy az én környezet kölcsönhatás nagyon szorosan függ össze, és hogyha valamivel nagyon szeretnénk önazonosságot létrehozni, az még nem jelenti azt, hogy meg is fog jönni, és létre fog jönni. De térjünk vissza Ursula von der Leyen képletéhez, és nézzük meg azt, hogy az empirikusan bizonyítható óra, idő, perc tekintetében az ő képlete hogyan azonosítható be, és az ő viselkedési mintájában mi látható, mik azok a folyamatok, amely valóban empirikusan, mérhetően tapasztalhatóak meg. Ursula von der Leyen esetében ugye egy születési időpont van például az Astrotém oldalán feltüntetve, ami a következőket tartalmazza. Tehát 1958. október 8-án született, XLS, Belgium városában. Ugye pontos időt nem állítanak fel, hiszen nem tudják a pontos születési óra percét. Így nekem kellett a saját magam empirikus mérési folyamataimban ugye feltárni azt, hogy hogyan fog tudni ugye ez a folyamat érvényesülni. És akkor most megosztom a mesterséges intelligencia számítását, hogy lássuk, hogy mit is számolt ki. Ugye ez is egy hosszabb folyamatot igényelt, mert a továbbiakban is a mesterséges intelligencia nagyon alkalmas a halucinációra, hiszen a megadott adatok alapján ő megpróbálja kiegészíteni a nem megkapott adatokat, nem is várja meg azt, hogy megkapja ezeket az adatokat, illetve hiába kap meg egy képletet, illetve egy számítási módot, hogyha ő nem kap meg valamilyen információt azonnali jelleggel, akkor ő elkezdi azt ugye halucinációs adatokkal kipótolni, és ez alapján próbál ugye egy teljesen valósan állított állítást ugye létrehozni, amikor te azt hiszed, hogy valóban minden adat megfelelően lett kezelve, de valójában a számítás mögött ugye nem megfelelő értékek helyezkednek el. Úgyhogy többször pontosítani kellett, hogy lássa azt, hogy a fix csillag, illetve a bolygók közötti mintázatokat mindenféleképpen ugye fent kell tartani, és ennek függvényében a megfelelő mintázatokat kell keresni, és a gráf tekintetében ugye be kell pontosítani azt a sziderikus időt, amely alapján ugye a platót létre tudjuk hozni. Na most a végleges plató tekintetében itt több információ hangzott el, de amikor ugye a végére kerültünk, akkor látjuk azt, hogy egy nagyon erős, tehát 1 órakor kezdődik maga az összeállási képlet, majd pedig ugye 2 környékén erőssé válik, és 4 óra környékén válik stabilá a teljes folyamat, majd pedig 6 órától gyengül ez az állapot. Na most ezt egy picikét pontosítani kellett, hiszen más adatokat is beadtam neki, mint például a marsot, annak érdekében, hogy a szűkítési folyamat jobban elinduljon, és már 6-7 erős kapcsolat állt a rendelkezésre, tehát Ursula von der Leyen esetében nagyon sok csillagbolygó együttállás van, ami 1 fokos orbiszon belül helyezkedik el. Nem csak lassú mozgású bolygókkal lehet kapcsolati mintát képezni, hanem lehet képezni ugye gyors állású bolygókkal is, mint a Merkur, a Vénusz, a Jupiter és a Mars tekintetében. Ezekben a tekintetekben beadtam ugye a képleteknek megfelelő időpontokat, illetve a szögeltéréseket, és gyorsan haladunk, látjuk azt, hogy milyen eredményeket kaptunk. A legpontosabb pont, amit ő meghatározott, az 1 óra 30 és a 2 óra 15 közötti időintervallumot határozta meg. Én ezt mindig egy picikét tágabban szoktam értelmezni, hiszen nem feltétlen a 0 fokos orbisz az eredmény cél. Néha van, hogy a mintázatokban ugye nem lehet 100%-ig még meghatározni azt az állapotot, amelyben ez
fok percre, illetve pontosan sziderikus idő szerint percre pontosan meghatározható legyen. Azaz én jelenleg nem rendelkezem olyan matematikai tudással, hogy ezt létre tudjam hozni. Az is lehet, hogy ez lehetőséget kap, és a továbbiakban, hogyha esetleg egy matematikus vagy egy csillagász kapcsolódik ehhez a programhoz, akkor ő könnyebben meg tudja határozni ezt az időintervallumot. Én magát a rendszert alakítottam ki, amelyben ugye a bolygó, csillag minta párosokkal a gráfban az időablak meghatározhatóvá válik. Ebben az időablakban 1 óra 45 és 2 óra 15 helyi idő szerinti állapotot látunk. És mindjárt nézzük a képletet, hogy mit látunk ebben az állapotban, magában a Radix képletben, hova tudjuk bepontosítani a viselkedési minták alapján ezeket az állapotokat. Jó, tehát, hogyha itt 2 órára teszem meg ugye a felállítást, de menjünk 1 óra 30-as időintervallumhoz, és nézzük meg ugye ezeket az állapotokat. 1 óra 30-as időintervallumban ugye azt látjuk, hogy az aszcendensre ráállt az Uránusz, illetve maga az aszcendens az Oroszlánban helyezkedik el. Érzelmi tengely tekintetében egy 10-es, 4-es házas True Éva és True Lilith érzelmi tengely állapotot látunk. A True Éva tekintetében ugye a viselkedési minták, illetve az önszabotáló viselkedési minták tapasztalhatóak. Na most, hogyha tágítom ezt az időpillanatot, és azt mondom, hogy menjünk 2 óra környékére, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy a True Lilith, True Éva értéke átmegy a 9-es és a 3-as ház analógiájába. Úgyhogy a továbbiakban is ugye ott állunk, hogy most, ha 1 óra és 3 óra között vizsgáljuk ugye a viselkedési mintákat, mind a két esetben egy oroszlán aszcendenst fogunk látni, és ettől függően, hogy maga a viselkedési minta a 3-as vagy a 4-es házba tehető, ettől függően kell ugye vizsgálni az 1, 2, 3, 4-es halmaz tekintetében a viselkedési mintákat Ursula von der Leyen esetében, hogy milyen viselkedési mintákat alkalmaz a kölcsönös kapcsolódási lehetőségekben. Ugye 3-as és 9-es házas állás esetén már többször ugye feljött Magyar Péter esetében is, hogy a viselkedési mintában a hol megállapításában ugye a hitvilág, a világkép tekintetében, mint 9-es analógia tekintetében működnek az érzelmi vágytörekvések, és a személy ezt szeretné önazonosan elérni. A tudattalan folyamataiban pedig ugye a kommunikációban mutatkoznak meg ugye azok az önszabotáló minták, amelyekre nem lát rá. Mi az, amely egyébként feltűnik ebben az állapotban, és most aszcendenstől függetlenül viselkedési mintában keresendő állapot, mégpedig az, hogy a True Lilith értéke a Bika 4 fok 24 fokpercen helyezkedik el, míg a True Éva, a Skorpió 4 fok 24 percen helyezkedik el. Ha ideális helyzetben vizsgáljuk a folyamatot, itt még nem ekliptikára vetített állapotban van, hiszen ott van egy 2-3 fokos eltérés egyébként. De ebbe a csillagászati matematikai folyamatban most nem menjünk bele, ideális helyzetben vizsgáljuk a True Éva értékét, ahol a 3 fok 45 perc nagyon szorosan áll együtt a 4 fok 24 fokperccel, és ugye ez az állapot még ugye pontosodik is, tehát hogy itt egy True Éva Neptunusz együtt állás, a Skorpióban állásról is beszélünk. Na most mi az, ami egyébként Magyar Péter képletében is fennállt, és itt jönnek ugye azok a személyiség jellemzők, amelyeket asztrológusként ugye fel kell tárnunk, és be kell pontosítanunk, hogy egy-egy állásban valóban csak ezek a személyi jelölők hozzák létre ezeket a viselkedési mintákat. De hogyha nézzük a True Éva és a True Lilith esetében a dinamikus személyiségmodellt és az R Matrix tekintetében a folyamatokat, akkor a következőt fogjuk látni. Ugye a True Lilith az a Bikában helyezkedik el, a True Éva pedig a Skorpióban helyezkedik el. Mi a jellemző a Bika és a Skorpió analógiákra? Ugye a Bika ez egy létrehozó állapot, a Skorpió pedig a közös erőforrásokról, illetve a befixált állapotoknak
befixált állapotok rombolásáról szól, illetve az újításokról, az új folyamatok létrehozásáról szól. Tehát, hogyha nagyon szűk rétegben akarom ezt létrehozni, és ezzel egyébként minden asztrológus egyetért magával az analógiával, akkor ilyen nézőpontokat látunk. Na most az R-mátrix azért fontosabb és pontosabb eredményt ad, hiszen 3 halmazban vizsgálja ugyanazokat a hol állapotokat, viszont a viselkedési mintától eltérő hol állapotokat vizsgál. Azaz adó-adó struktúrában is vizsgálja ugyanúgy a 3-as 9-es ház analógiáját, és ugyanúgy 4 halmazban vizsgálja a 4-es, 10-es viselkedési minták megvalósulását. Ami azt jelenti, hogy ha valami nem beazonosítható, ha valami csak egy feltételezés, egy szubjektív megnyilvánulás, az mind a 4 halmazban nem lesz bepontosítható. Viszont, hogyha a viselkedési mintában 1-es, 2-es, 3-as, 4-es halmazban ugyanazokat a holokat találjuk meg a viselkedési mintában, akkor tudjuk empirikusan kimondani azt, hogy a viselkedési mintája tekintetében a 9-es és a 3-as ház, vagy a 10-es és a 4-es ház tekintetében nyilvánulnak meg a viselkedési mintái. Ezért van az, hogy például Mészáros Lőrinc esetében kerestem az adó-adó struktúrát. Kértelek titeket arra, hogy küldjetek nekem videókat, hogy ugye ezeket a folyamatokat be lehessen pontosítani, hiszen nem elegendő az, hogy csak a 3-as halmazban nyilvánulnak meg ezek a folyamatok, kell a 2-es halmazban, kell az 1-es halmazban látható folyamatokat is megvizsgálni és empirikusan mérni, hogy valóban az összes halmaz tekintetében látható a házhelyzet, azaz a hol értéke, és ez alapján mondható az ki, hogy az aszcendens, illetve az érzelmi tengely tekintetében egy szűk metszetet meg tudunk határozni, és ennek függvényében tudjuk a személyiség jellemzőit megalkotni, ami igazából csak azt fogja megmutatni, hogy egy aktuális dinamikai helyzetben mik lesznek azok a viselkedési minták, amelyet az életében mindig alkalmazni fog. És teljesen független, hogy mely időpillanatban van, ugye természetesen azért egy tranzit Lilith nyilas analógiában a tanulmányok, a növekedés, a fejlődés, a hitvilág tekintetében fognak megnyilvánulni az önszabotáló viselkedési minták, de az önszabotáló viselkedési minta ugyanúgy a 3-as vagy a 4-es halmazból fog érkezni, amely a nem jól megtanult viselkedési minták alapján a környezethez a nem megfelelő kapcsolódást alakította ki, és ezért nem tud létrejönni a környezettel való kapcsolódás, vagy ugye a környezet, mivel nem megfelelően az időskálának nem megfelelően működik, az emberek, akik létrehozzák ezt a környezeti állapotot, nem úgy működnek, hogy ezek az állapotok létre tudjanak jönni, ő hiába van egyensúlyban, és tudja azt, hogy abban az időpillanatban most éppen tanulnia kellene, vagy a fejlődése tekintetében kellene most ugye együtt működni az emberekkel, mivel az emberek egy visszatartott érzelmi állapotban működnek, ezért egy tudatos ember nem fog tudni hozzájuk kapcsolódni. És ezt kell látni, meglátni, hogy hiába volt egy nyíles analógia, amelyben valóban a növekedés lett volna a cél, valóban a hitrendszer, valóban a magyarságnak a legfontosabb értékeit kellett volna ugye kommunikálni és létrehozni, az még nem jelenti, hogy egy tudatos állapotban olyan emberek kapcsolódtak ebbe az állapotba, és az lett létrehozva, amelynek létre kellett volna jönni Magyarországon. Mert ha nem tudatosan jött létre, ugyanúgy létrejönnek ezek a folyamatok, tehát a tudattalan állapotok, ha az ember nincsen tisztában vele, akkor is jelen vannak, és hogyha valaki ezt közvetíti, és
olyan energiaszinten, illetve érzelmi állapoton közvetíti, ami a környezettel tud kapcsolódni, akkor őt fogják támogatni, ő fogja tudni önazonosan megélni az állapotát, de ez nem azt jelenti, hogy erre van szükség, és ez nem azt jelenti, hogy annak kellene létrejönnie, hiszen pont ezek miatt, a torzulások miatt nem feltétlen ez fogja szolgálni ugye a közösségnek az érdekét. De térjünk vissza Ursula von der Leyen képletére, ahol azt látjuk, hogy ha a 9-es 3-as ház tekintetében, azaz a True évad tekintetében a Skorpió analógiában látjuk ezeket a folyamatokat, a kommunikációs önszabotáló folyamatokat, az 1-es, 2-es és 3-as halmaz tekintetében, akkor ugye azt kell tapasztalnunk, hogy adó-adó struktúrában a létrehozó folyamatokban ugye megfelelően fixálni kell az állapotokat, vagy pedig a nem működő folyamatokat el kell hagyni, el kell tüntetni annak érdekében, hogy adó-adó struktúrában létrejöhessen a kompromisszum, és itt egy 3-as házas felszálló holcsomó pont van, tehát hogy ez mindenféleképpen a kommunikációs kompromisszumban fog megmutatkozni. Ha Ursula von der Leyen tekintetében nem adó-adó struktúra van, akkor a következőt kell látnunk, ugye pazarlás tekintetében a felesleges fixáltsági, érzelmi állapotok vannak benne ugye a kommunikációjában, vagy az érzelmi biztonságában, attól függően, hogy vagy 3-as vagy 4-es házra tehet, vagy attól függően, hogy a 3-as vagy a 4-es házba tehető a True Éva érték, látjuk azt, hogy felesleges, befixelt érzelmi állapotokkal önszabotálja ugye a folyamatokat, és a kompromisszum nem tud létrejönni ebben az állapotban, de nem is cél ilyenkor ugye a létrehozási folyamat, hiszen a bika analógiában ilyenkor ugye a pazarló folyamatban a bika analógia negatív értéken van, és ebben az esetben nem az a cél, hogy a érték létrejöjjön, kommunikáció tekintetében ugye kimondódjon ugye a közösségbe, amely alapján ugye ezeket a folyamatokat létre lehet hozni. Ezt meg kell vizsgálni, hogy Ursula von der Leyen esetében a kommunikációban, a 2-es halmaz állapotban vannak-e ilyen viselkedési minták, ösztönös folyamatok, illetve a tudatos folyamatok is. Azaz, hogyha megnézzük azt, hogy ő szándékosan akarja pazarolni az energiákat, akkor konkrétan azt teszi, hogyha a 3-as házba kerül a True Éva érték, hogy ezeket erre az érzelmi, befixelt állapotokra hivatkozva akarja elérni, hogy a környezet ugye egy folyamatot létrehozzon az ő érzelmi vágytörekvései tekintetében, ahol ő önazonosan tud működni, illetve azokkal az eszközkészletekkel, illetve viselkedési mintákkal, amelyre egyébként felhatalmazást kapott. Hogy most ki hogyan viselkedik, és mit tesz, és hogy mire jogosítja fel magát, ez nem, mint mondtam, nem az én tisztem megítélni, hogy ki hol lépi át ezeket a határokat. Én nem is tudom, hogy tette ilyen viselkedési mintát, de ha figyelni kell, akkor ezeket a viselkedési mintákat kell megfigyelni a 2-es halmaz állapot esetében. Hogyha ugye energia kivételről van szó, akkor a következőt kellene megfigyelni, mégpedig azt, hogy a létrehozó folyamatokban ugye maguk ezek a kommunikációs befixált állapotok nem történnek meg, hanem a környezet, mivel szeretne ugye egy létrehozó állapotot, így ugye magát a kommunikációt visszatartja, szándékosan nem hivatkozik ezekre a befixált állapotokra, vagy ezekre a közös célokra, hanem a maga azért, mert a személy létre akarja hozni, akar kapcsolódni ehhez az állapothoz, amit ő képvisel, vagy amivel ő együtt létre tudná hozni azt az állapotot, amit szeretne létrehozni, akkor egyszerűen nem kell tennie semmit, hanem a kommunikációt be kell szüntetnie, és így a másik fél konkrétan beleteszi azt az energiát, amivel ugye a folyamat létre tud jönni.
Amit nem emeltem még ki, hanem elkezdtem ugye ezzel beszélni, hogy egy Neptunus True Éva együttállás is van, ez átszínezi sajnos ugye ezt az állapotot, mégpedig azt az állapotot, amit Magyar Péter esetében látunk, hogy ugye egy idealizált helyzetről is szó lehet a skála egyik oldalán, a skála másik oldalán pedig egy tiszta kép, amely ugye egy magasabb nézőpontú megfigyelést mutat. Hogy most ebben az esetben annyira be vannak fixálva ebbe az érzelmi állapotba, hogy nem látnak tisztán, vagy pedig elengedték már azokat a fixációkat, amelyek hátráltatják őt ugye a kommunikációba, ezt szintén nem az én tisztem megítélni. Ezt a viselkedési mintájában kell látni, hogy ő milyen viselkedési mintákat alkalmaz, és akik együttműködnek vele, akik kölcsönös együttműködésben akarnak lenni, azoknak kell vizsgálni a 2-es, 3-as halmazban ezeket a viselkedési mintákat, illetve az 1-es halmazban az adó-adó struktúrákat, és a 4-es halmazt azért nem emeltem ki, mert ott ugye maga az érzelmi szükséglet és a vágytörekvés tekintetében ugye nem történik cselekvés. De azt lehet látni, hogyha van egy aktuális dinamikai helyzet, amelyben Ursula von der Leyennek megvannak ugye az eszközei, és bele is tudna lépni a folyamatokba, de veszteségesnek látja a kapcsolódásnak a folyamatát, így szándékosan kimarad belőle, tehát szándékosan nem mond semmilyen kommunikációt, illetve szándékosan nem is akarja azokat a folyamatokat létrehozni, amelyek akár a világkép tekintetében, vagy az emberek tekintetében egy létrehozó folyamatot hozna létre. Tehát, hogy ezt kell látni a legtöbb esetben, hogy itt viselkedési mintamátrixok vannak, amelyben mind a 4 halmaz tekintetében a viselkedési mintát be kell azonosítani. Az valóban megerősíthető, mind a 4 halmaz tekintetében, akkor fogjuk azt mondani empirikusan, hogy a True Éva és a True Lilith értéke abba a házba tehető a hol tekintetében, és valóban meg tudjuk határozni egy ember személyiségét. De ez még nem jelenti azt, hogy az aktuális dinamikai pillanatban azt fogja tenni, amit ugye a környezet rá gyakorol hatásként, hanem pontosan azért, mert az érzelmi világában 1-es, 2-es, 3-as, 4-es halmazzal is tud viselkedni, így szabad akaratából eldöntheti, hogy abban a dinamikus állapotban ő mit hoz létre, és a legtöbb ember szabad akaratából eldöntheti, hogy a környezet tekintetében mit hoz létre abban a közösségben, amiben ő él. És mi magyarok a magyar közösségben azt hozzuk létre szabad akaratunkból, amit létre akarunk hozni. Tehát nem igaz az, hogy ebben az állapotban nekünk élnünk kell, bizony nagyon sok ember abban él, amit létrehozott. Ha nem foglalkozott vele, ha nem volt számára fontos, akkor egy olyan állapotban fogunk élni, amelyben mások döntenek helyette. Jó tehát, hogy lássuk meg ezeket az állapotokat, és Ursula von der Leyen tekintetében ismét ugyanazt tudom felhozni nektek, hogy küldjetek olyan videókat, ahol valóban ő nyilvánul meg, és látjuk ezeket a kommunikációs folyamatokat, hogy a 3-as vagy a 4-es házba tehető adó-adó struktúrában, 2-es halmazállapotban, tehát hogy adó-adó struktúrában az 1-es halmazállapot tekintetében, pazarló energiafolyamatban, egy 2-es halmazállapot tekintetében, és egy kihasználó, bántalmazó folyamatban, egy 3-as halmazállapot tekintetében, illetve egy teljesen a folyamattól elzárkózó állapotban, ahol az érzelmi szükségletét nem akarja veszteségbe hajtani, és ő úgy gondolja, hogy a kapcsolódáshoz nem kell vagy nem szeretne hozzá kapcsolódni, akkor egy ilyen viselkedési mintát is ugye látnunk kell annak érdekében, hogy el tudjuk dönteni, hogy az ő esetében a 3-as vagy a 4-es halmazú viselkedési minták pontosíthatóak be. Ha az érzelmi szükségletét vizsgáljuk, és az R-mátrixnak nagyon fontos eleme az érzelmi szükséglet, akkor az ő esetében azt látjuk, hogy maga az érzelmi szükséglet a 6-os házba tehető, ugye vízöntő analógiában, hogyha visszatérünk
1 óra 30-as időintervallumhoz, akkor a 7-es házába tehető, ha pedig a 2 óra vagy a 2:30-as időintervallumba helyezzük át ugye az aszcendenst, akkor pedig a 6-os házába tehető. Itt szintén ugye analógiás hol-házhelyzet mutatkozik meg, amelyben ugye azt kell látnunk, hogy a mintázatok tekintetében, ahol valóban mindegyik viselkedési minta valóban létrehozza azt az állapotot, pontosan úgy, ahogyan a csillag-bolygó kapcsolatnál a gráf állapotban ugye be kellett pontosítani ezeket a mintákat, és a mintákat együttesen kellett vizsgálni, hogy létrehozza valóban azt a viselkedési mintát, amelyet most megpróbálunk feltárni. Ebben az esetben is ugye meg kell vizsgálni, hogy egy 6-os Chiron ház tekintetében a viselkedési mintában, illetve az érzelmi sérülések tekintetében meg tudjuk-e azt figyelni, hogy a munkájában, az újra megújuló folyamataiban, illetve a társadalmi együttműködések tekintetében, amelyben ő próbálja ezeket az állapotokat megélni, valóban egy emberséges, egy mindenki érdekét fenntartó személyként nyilvánul meg, és tud önazonosan működni. Mert lehet, hogy ön nagyon sokszor van bántalmazva abban, hogy nem mindenki érdekét nézi, hanem ugye azokat az állapotokat nézi, ami az ő számára ugye az önérvényesítést hozza létre. Ez egyébként könnyen feltételezhető, de, mint mondtam, viselkedési minta tekintetében, hogy most az adó-adó struktúra, azaz az 1-es halmaz van többletben, a 2-es halmaz van többletben, vagy a 3-as halmaz van többletben, vagy a 4-es ház van többletben, az a megfigyelések, empirikus mérések alapján határozható meg, nem pedig szubjektív nézőpont alapján, hogy te azt érzékeled, hogy ő a 3-as halmaz tekintetében sokkal több viselkedési mintát alkalmaz, mert az még mindig szubjektív. Ezt valóban mérni kell, ezt valóban fel kell tárni, és azt kell látni, hogy mik azok a szavak, viselkedési minták, amelyek abban az érzelmi állapotban megfigyelhetők, vagy abban a környezeti állapotban megfigyelhetőek az ő esetében, és milyen viselkedési mintákat alkalmaz annak érdekében, hogy az érzelmi állapotát egyensúlyban tudja tartani, illetve tudjon a környezethez kapcsolódni megfelelően. Mert ezek nélkül az ember nem lesz benne abban a környezetben, tehát mindenféleképpen csak akkor lesz abban az időpillanatban, ha valamilyen formán fog tudni érvényesülni, és fog tudni kapcsolódni azokba az állapotokba. És mivel egy oroszlán aszcendensről van szó, egy irányító folyamatról, illetve ugye ösztönös, önszabotáló viselkedési minták tekintetében, vagy tudatos viselkedési minták tekintetében, a kommunikációja tekintetében azért egy elég erőteljes kommunikációs, vagy érzelmi biztonságot adó személyről van szó. Itt meg kell látni, hogy ő milyen viselkedési mintákat alkalmaz. Hogyha ez valakit érdekel pontosabban, akkor a továbbiakban is várom a videókat Ursula von der Leyen tekintetében, hogy be tudjuk pontosítani, hogy a 3-as vagy a 4-es ház tekintetében láthatóak a viselkedési minták, és az ő érzelmi vágytörekvése tekintetében, amikor létre akarja hozni a fizikai megvalósulási folyamatokat, azt a 9-es vagy a 10-es házába, a hol tekintetében hova tudjuk besorolni. Jó, erről ezt szerettem volna megosztani veletek, hiszen erre van most jelenleg időm. 1 hónap múlva vizsgázom a Semmelweis Egyetemen, van szóbeli, úgyhogy sok-sok folyamat van, amire nekem most nem jut időm, és zárnom kell az asztrológiai empirikus mérési folyamatokat. Természetesen, hogyha raktok ki kérdéssel, hogy kinek a képletét vizsgáljuk meg, illetve milyen folyamatokat lássuk, akkor azt igyekszem megtenni, de a célom most az, hogy nagyon sok szakcikket kell a saját szakmámban elolvasnom, genetikai, illetve orvostudományi cikkeken kell átrágnom magam, hogy újra abba a körbe kerüljek bele, hogy sikeresen tudjak vizsgázni, és hogyha idén, vagy ősszel nem is kezdem meg ugye a tanulmányaimat,
attól függetlenül esetleg egy halasztással tovább tudom vinni ezeket a folyamatokat, hiszen a célom az, hogy egy tudományosan megalapozott folyamatban kutatási projekteket csináljak. Ha az asztrológia erre nem hajlandó, ha a tudományos élet az asztrológiát nem hajlandó bevenni ezekbe a folyamatokba, akkor, mint mondtam, nem fogom erőltetni ezeket az állapotokat. Úgyhogy a továbbiakban is egy olyan környezet fog körülvenni engem, aki a magyar asztrológusok tekintetében szubjektíven ilyen-olyan folyamatokat indít, és nemzetközi szinten nem jönnek meg azok az állapotok, amelyben visszaigazolhatóvá válnak ugye a folyamatok. Nekem nem érdekem ezt a helyére rakni, én már használom ezeket a folyamatokat, én alkalmazom, és azzal is tisztában vagyok, hogy attól függetlenül, mert az aktuális dinamikai idő pillanatban valami létrehozhatóvá válik, mert én például alkalmas vagyok rá, de a környezet nem tudja befogadni, nem kell nekem pazarolnom az energiáimat annak érdekében, hogy a környezet felfogja, hogy milyen szerepkört kellene neki most jelenleg létrehoznia, és milyen szerepkörben kellene ezt befogadni, és támogatni azt az állapotot, hogy én létre tudjam hozni ezeket a folyamatokat, és több emberhez el tudjon jutni, illetve többen végre rájöjjenek arra, hogy a tudattalan folyamatok azokkal bizony befolyásolják az ő viselkedési mintáját, nincs is tisztában vele, az élete akkor is alakul, az élete akkor is létrejön, és nem fog tudni mit tenni, nem fog tudni rajta változtatni, mert az idő múlik. Az idő folyamatosan múlik, és az időből van a legkevesebb az embereknek. És hogyha nem tapasztalja meg azokat az állapotokat, amiket szeretne létrehozni, vagy a környezetén nem változtat annak érdekében, hogy meg tudja érni ezeket az állapotokat, akkor így fog meghalni. Mert hogy mindenki meg fog halni, a szervezet előbb-utóbb feladja, a szervezetnek van egy működési idője, amíg működik, és amíg a gondolatokat, az érzelmi folyamatokat meg tudja élni az ember, tovább nem működik. Tovább az agy már nem lesz képes érzelmi folyamatok feldolgozására, azok a kémiai és biokémiai folyamatok nem fognak létrejönni, amely ezeknek a megtapasztalásoknak a létrehozásához szükségesek, illetve nem is lesz olyan környezet, emberi környezet, amelyben ezt meg tudná élni. Minden más tekintetében nem akarok senkinek se a hitvilágát, vagy a irányultságát, vagy a spirituális világát befolyásolni, mindenféleképpen hatással vagyok rá, viszont azt látni kell, hogy a tudományban igenis fixáltak ezek az állapotok, a lélek a testhez van kötve, és hogyha valaki úgy gondolja, hogy a lélek egy teljesen nem tudom milyen dimenzióban él, akkor hajrá, neki ne legyen fontos az, hogy folyamatokat most megéljen, nyugodtan hagyja elúszni ezeket az állapotokat, majd egy következő életben vagy megéli, vagy nem. Én úgy vagyok vele, hogy egy élete van az embernek, ezzel a testtel egy környezethez tud kapcsolódni, és ezekkel az érzelmi folyamatokkal fogja tudni létrehozni azokat az állapotokat, amelyeket szeretne megélni, és szabad akaratából vagy sikerül létrehozni, vagy nem sikerül létrehozni. Vagy egy bántalmazó környezetben élünk, és el kell fogadnunk, hogy nem hozható létre, vagy pedig teszünk azért, hogy ezeket létrehozzuk, viszont ez nem fog menni a másik együttműködése nélkül, ez nem fog menni anélkül, hogy a kapcsolódások létre jöjjenek. És itt a csatornán nagyon sokan mondtátok azt, hogy Toroczkai László megérdemli azt, hogy miniszterelnök legyen. Ha így gondoljátok, akkor tessék annyi energiát belefektetni, hogy valóban létre is jöjjön. Nem elegendő csak immel-ámmal támogatni, és önazonossággal lenni, hogy hú de jó, nem, valóban tettek kellenek hozzá, valóban támogatás kell, és valóban arra van szüksége, hogy ő
az érzelmi szükségletét a 7-es bika analógiájában meg tudja élni, és erről majd fogok egy videót készíteni. Valaki valóban támogatni szeretne egy személyt, akkor miben tudja támogatni, hiszen ez a legfontosabb, hogy egy ember csak akkor támogatható, hogyha az érzelmi szükséglete ki van egyenlítve. Nem a saját érzelmi szükségletünket kell megadni egy másik személynek, mert azzal nem fog tudni előrébb menni, valóban azt az érzelmi támogatást kell számára megadni, amely mentális erőt ad neki, és amellyel valóban létre tudja hozni azt a folyamatot, amellyel ő akár egy miniszterelnökké tud válni. Ezt majd egy következő videóban közé fogom tenni, hogy mik azok a folyamatok, amelyben Toroczkai Lászlónak valóban segíteni tudnak az emberek, és valóban létre tudják hozni azokat az állapotokat, amelyben neki támogatásra van szükség, illetve ő saját maga el fogja tudni mondani azt, hogy éppen jelenleg mire van szükség. Illetve, hogyha szeretnétek, természetesen fejtjük azt, és megnézhetjük azt, hogy mi az, amelyre Magyar Péternek van szüksége ahhoz, hogy érzelmi szükségleteit meg tudja élni. Mint mondtam, attól, mert valakinek az érzelmi szükségletét a környezet kielégíti, az még nem jelenti azt, hogy ugye az én környezet kapcsolatában ugye egy helyes környezeti állapot fog létrejönni. Ez attól függ, hogy abban az esetben, hogyha a környezet kielégítette valakinek az érzelmi szükségletét, akkor valóban képes-e adó-adó struktúrában működni, nem pedig átcsúszni a 2-es és a 3-as halmaz viselkedési mintájában, hiszen Orbán Viktor esetében ugyanezt tapasztaltuk, a környezet megadta számára azt az érzelmi szükségletet, amelyre szüksége volt, de mikor elemeztük a viselkedési mintáját, teljesen ki volt üresedve, és nem tudta azokat a folyamatokat elérni, amelyben adó-adó struktúrában láttuk volna az ő viselkedési mintáját. Jó tehát, hogy ezt is mérlegelni kell, meg kell látni, hogy attól függetlenül, hogy valakinek a viselkedési mintáját be tudjuk azonosítani, mérlegelnünk kell azt is, hogy érzelmi szükséglet tekintetében megkapta-e valóban a környezettől azokat a folyamatokat, amelyben adó-adó egyes struktúrában fog tudni megnyilvánulni, és valóban tud a környezettel kapcsolatot kiépíteni egészségesen, vagy pedig ugye, ha megkapta az érzelmi szükségletét a környezettől, akkor miért nem az adó-adó struktúrát hozza létre? Mik azok a viselkedési minták, amelyek az ő érzelmi folyamataiban torzultak, és ezért hiába egészséges a kapcsolódás, nem fogja tudni létrehozni. És amikor megválasztunk valakit, vagy mérlegeljük azt, hogy valóban alkalmas-e arra, hogyha megkapja az érzelmi szükségletét, akkor adó-adó struktúrában, kölcsönös kapcsolódásban fog-e tudni működni, az bizony ezekben az állapotokban látható meg, hogyha például egy feszült helyzetbe kerül, vagy például, hogyha egy pazarló helyzetbe kerül, hogyan fogja ugye ezeket az állapotokat csinálni. Köszönöm szépen a figyelmedet, találkozunk majd egy következő alkalommal.